Sziasztok, Hanna vagyok, és itt vagyunk egy videóban, egy tokabokás videóban. Megmutatom a házt, amit nemrég csináltam. Itt az előszoba, ahol van ez a konyha, itt a szoba az anyukának, és itt a fiúnak a szobája. Ne kérdezzétek, hogy miért nincs fürdőszoba, nem tudom, mert nem fért el, de nem is akartam annyira. De mindegy. Kezdjük is bele a videóba. Először bemutatom a főszereplők és a szereplőket. Ja. Ő itt Kamilla, Molnár Kamilla, pedig Molnár Bence, igen. Na jó, mindegy. Kezdjük akkor. Na. Anya. Anya, menjünk el, kérlek a parkba. Nem, a pici alszik, úgyhogy nem. Na. Na. És hogy takaríts össze? Te addig aludjál. Na. Akarom. Ezek is a kutyák is mit csinálnak mindig. Istenem. Ma végre rakjuk. Be is zárom az ablakot. Itt is. Ott nem. Na. Amúgy, amit üzét hallottak, azt nézzek. Elébredt a pici. Hát szia! Hát szia! Jó reggelt! Hogy vagy, Nikikém? Jaj. Át kell öltöznem, úgyhogy egy picit ide jössz. Ezt. Jó lesz ez. Na, gyere picikám. Csak fel. Egy. Nem ez vagy. Már be is esteledett. Na jó, nézzünk egy zseblampát. Miért nincs világítás? Miért nincs világítás? Keresek egy zseblampát. Úgy is van. Nagyon be kell menni egy kicsi azonosít. Jó vagy? Igen. Ki? Várj.
Erre megpróbálom. Az pontja, hogy elmos. Na jó, amúgy elvileg mindjárt visszajön az áram, úgyhogy maradj itt a világításban, addig én megkeresem a címét. Anna, nem jártam. Úgyhogy, de ne szólj,